Végre elkezdődött a 2024-es F1-es szezon. Szezonnyitó Bahreini futamon már túl vagyunk, nem hozott meglepetés győztest, viszont annál több kérdést a szezon egészére nézve. Tartsatok velünk, és beszéljük ki együtt a látottakat. Ez itt a Formula Fan Podcast, én Kapus Csaba vagyok, és itt van Szakács Bálint is. Sziasztok! Próbálkoztunk már ezzel a kamera megoldással, most ez egy új megoldás, máshogy viteleztük ki, nem mondom, hogy teljesen perfect, de igyekszünk. Most Majd láthattak minket is. így meg van, így közben. is. Így egyszerre a kettő. Na és akkor kezdetben, még nem kérdezem meg a szokásos első kérdés, hogy tetszett. Beszéljünk kicsit az F2-ről. Nagyon sok minden változott. Ugye kezdjük ott, hogy a kocsik is. Tehát elég masszívan megváltoztak a kocsik. Kinézetileg is, meg aerodinamikailag is. Próbálták közelebb hozni őket az új F2-es kocsikhoz. Igazából ez nekem fura, hogy ezt miért a F1-es új szabályrendszer harmadik évében vezetjük át az F2-re. Tehát ez nekem olyan, hogy eddig erre nem gondoltunk, vagy nem teljesen értem, de a lényeg, hogy megcsinálták. Így az egyik nagy változás F2-ben az autók volt, a másik pedig a versenyzők, tehát a mezőny. Ugye ott, ha jól emlékszek, 24-en vannak, de nagyon sok minden kicserélődött. Ugye a tavalyi, mondhatni, hogy a tavalyi egész élmezőny kicserélődött. Ugye Porsche nyert, tehát ő nem is indulhatott, de nem indult Veszti, Duhan, Ivasa, Arthur Leclerc, Bosung, Novalak, Nissani, tehát sok olyan név, akiket már úgymond megszokhattunk, vagy akik jól mentek az F2-ben. Hiába nem nyertek tavaly, nem indultak újra, viszont sok újonc is van ennek köszönhetően, ilyen például Bortoleto, O'Sullivan, Paul Aron, Antonelli, Colapinto, Márti, ők F3-ból jöttek, Antonelli nem, mert ő az F4-ből jött, de van Dirksen, Villa Gomez, Miata, ő egy japán srác, szóval sok új versenyző van, és ennek köszönhetően valamennyire mondhatni, hogy meglepetés győztesünk is lett. Ugye Maloney tudott nyerni, ő nem újonc, viszont Barbadossi. Tehát ezzel külön készültem, mert azért ez nem egy ilyen, mondhatni, hogy nem egy motorsport nemzedék, vagy nemzet, bocsánat, ez a Barbadossi nép. A Carlinnal tudott nyerni, és ugye ő Zauber Academy is, ugye itt láthatjuk az overallján is, hogy Zauber Academy, meg hát ebből a csodaszép zöld színből is kiderül. Ha a Zaubernek meg az Alpinnak olyan jó Forma 1 csapatai lennének, mint amilyen junior pilótákat tudnak felfedezni, mert világbajnokok lennének ötször. Igen, nagyon jó, Legalább ebben jó. nagyon jó pilóták jönnek ki mindkét akadémiáról, ez biztos. Ugye Márti lett a második, és Paul Aron egy újonc lett a főfutamon a harmadik, szóval az újoncok elég erősen kezdtek. Antonelli nem szerepelt túl jól, de egy pillanat és meg is nézem. Addig Én kérlek, bevallom őszintén, folytasd. én most nem néztem az F2-t, de azért annyit vártam, mint kb. Mindenki, hogy Antonelli milyen jó lesz. Ja, De azt azért mindenki figyelte szerintem. igen, de így a Prema, ha jól tudom, idén most nagyon nem premáskodik, Hát nem nagyon. pedig nem tudom, kb. 20 éve ez a legjobb csapat Forma 2-be, aztán most odaül ez a, nem tudom, megváltónak titulált Antonelli, és most meg van ilyen nagyon rosszak kb. Szóval nem tudom. Igen, de hát ugye F2-ben a kocsik azonosak, tehát ott Hát ami igen, nagyjából a beállításokon múlik, hogy melyik a jobb. igen, de hát ezen meg sok múlik. Hát ezen Hát múlik minden, nem mert véletlenül voltak, nem tudom hány évig legjobbak, az a igen, Prema, igen, de igen. most meg éppen hogy Hát csattan. ugye Oliver Berman, aki tavaly már kapott szabad edzést a Ferrari-nál, ha jól emlékszek év végén, ő például 15. lett, de tehát 16-an fejezték be a versenyt.
És ő a csapattársa? Igen, igen. Nem, Ez 22 vannak összesen. Berman lett a 15. Antonelli 1 pontot szerzett, ő lett a 10. a főfutamon. De hát nem nem néz ki nagyon túl jó. remekeltek. Az első, a kis futamon pedig 14. lett. Időmérőn 17, de hát Berman se tud jobb eredményeket felsorakoztatni, mert 15, 16, 18, szóval össze kell kapnia magát az egész premának, hogyha akarnak valamit. Mert nyilván ez nem csak a versenyzőkön múlik, mert azért Berman is jó volt tavaly, Antonelli meg azért azt tudjuk róla, hogy tud vezetni. Hát nyilván. Na jó, és akkor szerintem térjünk is át az F1-re. Neked először kérdezem szokásod, hogy tetszett, vagy hogy mit vártál, inkább mit vártál Hát én azért előzetesen. kicsit több kavarodást vártam, mert ugye most így nagyjából onnan folytattuk az egész mindenséget, ahol abba hagytuk. Mínusz ugye az alpinők, nem tudom, a telet így kivették, elmentek siálni, de rajtuk kívül nagyjából ugyanaz az erősorrend. Én azért ettől kicsit többet vártam őszintén, meg kicsit több izgalmat, de hát majd meglátjuk. Hát ha valami Nagyobb túl akkor meg. keveredést vártál tavalyhoz képest? Hát igen, vagy legalább nem tudom, a McLaren, hogy mondjuk legyen második erő, Uh-huh. de ez vagy a három gyári csapat, a top három, hát ja, ez nekem kicsit uncsi. Főleg egy tavalyi szezon után, ahol ugye az Aston Martin meg a McLaren is remekel. Hát igen, Szóval meg ja, így az előzetes beharangozás után az RB-től én többet vártam volna. igen. Ugye tényleg a legnagyobb villanás az az első szabad edzés volt, mikor Ricardo lett az első, de így nagyjából ennyi. Meg izgalmas volt, mert veszekedtek a rádión. Igen, a végén szolgáltattak egy kis Kb. Ennyi. plusz izgalmat. Ö, Nekem igazából, tehát én ennél nagyon többre nem számítottam. Nyilván az Alpine az egy negatív meglepetés, őket ennyire rossznak nem vártam, de azt se vártam mondjuk, hogy az első ötöshöz felzárkóznak. Az RB is egy picit negatív meglepetés, tőlük is egy picit többet vártam volna, de nagyjából szerintem mindenki a helyén van. Tehát én, Hát én igen, nagyjából ezt maradtam én. vártam amúgy. Tavaly inkább ilyen év közepén volt a McLaren egyértelmű második erő, év végén utolsó 3-4 futamon már Ferrari egyértelműen második legjobb kocsi volt. Hát ja, meg a Mercedes-szel csatáztak, szóval mondom, Igen, kb. Folytattuk, igen. ott abba hagytuk. Na jó, még esetleg szabad edzésekről valami? Ugye azt mondjuk el, hogy az elsőt Ricardo nyert, a másodikat Hamilton, Igen, Russell Mercedes sorrendbe. 1-2. Itt azért a Mercedes szurkolóknak több közösségi platformon találkoztunk vele, hogy ez visszaadta a reményt, elég volt egy második szabad edzés 1-2. Hát Hát igen, nem a tudom. harmadikra már a Ferrari is feltekerte a motort, Igen, Sainz nyerte, aztán időmérőre meg már a Red Bull is, igen, és itt láthatjuk az eredményt hátunk mögött. igen, Ugye Verstappen tudott nyerni, itt a ugye képekből szerintem a hármójuk képéből az arcukról leri, hogy ki elégedett, meg ki nem. Tehát és Leclerc tényleg, el is mondta, hogy ő eléggé csalódott, kicsit. Tehát így fogalmazott, hogy ő csalódott, mert ennél több volt benne. hát konkrétan benne is volt, Hát csak Q2-ben ugye jobb kört ment, mint Q2-ben ment jobb Q3-ba. kört. Igen. Igen, de egyébként nem javult annyit a pálya Q3-ra, mint amennyit vártunk, sőt, talán még nem is lett jobb, de hát igen, ez ilyenkor nem a legjobb érzés. Hát igen, mert egyszer már mentél jobb kört, és azt várnád, hogy javuljon a pálya, egy kicsit még jobbat tudjál menni. Na mindegy, így várhattuk a most szombati futamot, ugye? A Ramadán miatt. Aztán szerintem menjünk most hátulról.
egyesével elemezzük ki a csapatokat, aztán, hogyha valamelyik csapathoz kötődik valami ilyen versenyen történt dolog, akkor azt majd úgy is elmondjuk. De szerintem azért érdemes most hátulra menni, mert a vége izgalmasabb. Hát igen. És itt a hátsó csapatokat daráljuk le gyorsan. Alpin Szó szerint. borzasztó volt, tehát mást erre nem nagyon tudok mondani. Nem, egyáltalán nem teljesítettek jól. Időmérőn is 19-20. Hát igen, egy körön egyértelműen leglassabb Versenye, versenyen. versenyen nem utolsó kettő, de hát majd azt is elmondjuk, hogy miért nem utolsó kettő. Tehát, Igen. Ugye idénre koncepciót váltott az Alpine teljesen, de hát igen, látszik, hogy teljesen nulláról kezdik. A minimum megengedett súly fölött van az autó, 10 kilóval, ezt satszolják. Ugye a motorjuk az több éve hát hátrányban van, ebbe a lóerő szabályrendszerbe hátrányban. gyengébb ez a motor. Igen, szóval innentől már az is csoda szerintem, ha évvégre felzárkóznak oda, ahol befejezték 2023-at, és Hát igen. innentől tényleg szerintem csak 26 hozhat nekik megváltást, ha arra az érára tud csinálni a Renault motor. Vagy megint csak ilyen lesz. Hát igen, ez nem lenne egy rossz kiinduló pont, ha legalább a motorjuk jó lenne. Még annyi, hogy nem tudom, te vársz tőlük valami. Ugye itt a kis felvezetésben azt mondtam, hogy tök sok kérdés vetett fel ez a futam. Szerintem az Alpinnál is több kérdés is van egyszerre. Mert például, hogy most ők itt maradnak-e erő szerint egész évben, vagy azért majd csak előrébb lépnek, mivel gyári csapat, meg kiismerik a koncepciójukat, stb. Hát De hátrébb nem léphetnek legalább. hát igen, hátrébb nem nagyon lehet, mondom, hát vagy maradnak, vagy előrébb lépnek. Meg Igen, hát ugye a versenyzők is érdekes kérdés, hogy maradnak-e. igen, Ocon öntötte a lelket a csapatba egy kicsit időmérő után. Mondta, hogy ez még csak az első fiúk, ne aggódjatok. De itt most meg is nézem. Jött egy olyan hír, hogy a Alpine Technical Director Matt Harmon felmondott, és a Head of Aero Dirk De Beer, érdekes neve van, ő is felmondott. Ezt Uh-huh. még a verseny előtt adták be amúgy. Hát nem Ez tudom, szép. Igen, ott volt róla összerakták a szó. legrosszabb autót, aztán így Aztán láttuk. leléptek, hogy na jó van, akkor nektek sok sikert vele, mi mentünk. Igen, Volt erről szó, hogy ugye tavaly Belgiumban beszéltünk róla, hogy több felső vezetőt is eltávolítottak az Alpinnál a munkaköréből. Azóta közülük páran más csapatnál álltak munkába. Például Ellen Permén a RB-nél lett, hát mondjuk nem is tudom milyen pozíciót tölt be, azt tudom, hogy az Alpinnál ő volt a Director of Sports, tehát ez a sportigazgató, de nem tudom itt most az RB-nél mit csinál. De az a lényeg, hogy ez a csapat pont ilyen nehéz időben tehát szétfelé hullik. Egyre jobban azt igen, látjuk, hogy már a versenyzők sem biztosak, a mérnökök meg felsővezetők azok már rég elmentek, most aki maradt, az is elment, a versenyzők igen. nem biztosak, az autó meg nagyon rossz. A A, csapatvezető is csak ilyen, hogy tavaly évközben berakták, igen, aztán idénre meg így maradt. Tehát hát nem így volt oké. jobb. Tehát ez Hát konkrétan az, amikor konkrétan, nem volt jobb. igen. Én nem tudom. Ha 26-ra szerintem nem raknak össze egy normális autót vagy motort, akkor valaki szerintem megveszi őket. Hm. Már a saját érdekükbe se folytatnám ezt a helyükbe, de komolyan. Hát meg tudom érteni. Én az ő helyükben nem nagyon lennék bizakodó, biztos ők sem azok. Ha esetleg valami alpin szurkoló elvetemült hallgat minket, akkor Franciaországban. nekik most nem sok jót tudok mondani. De talán abba lehet bízni tényleg, hogy most új ez a koncepció, kicsit kiismerik, leadja a kocsi azt a plusz 10 kilót,
egyből gyorsabb lesz. Tehát az a baj, tehát nem is az, hogy nem is csak azzal volt a baj, hogy lassú, hanem hogy még vezethetetlen is. Igen. Tehát ilyen instabilis volt. Na mindegy, szerintem Alpint azt kibeszéltük. Ugye a versenyen ö, 18-19. Nem 17-18. helyeken zártak. Igen. És aki mögöttük volt, köztük volt Logan Sargent, aki utolsó lett. Ugye itt neki volt egy problémája az autóval, félreállt, vagy nem tudom, blokkoltak a kerekek, aztán így megállt a bukótérbe egy percet ott pihenni, és azt írta az autója, mint amit Albonnak is, majd később le lehetett olvasni a kormányról, hogy car too hot. És ő ott Igen, most így megállt egy túl kicsit. melegedett a kocsi, és megállt. Igen. Ez amúgy érdekes, majd ha a Mercedesre érünk, jobban kivesézzük, de egyébként Russell is szenvedett ilyen problémával. Meg ez a Williamsnek tavaly évelején a teszteknél volt egy visszatérő probléma. Tehát emlékszek, hogy lehet az 2 éve volt, de ez biztos, hogy emlékszek, hogy ebbe a szabályrendszerbe a Williamseknek volt a valamelyik teszten, vagy tavaly előtt olyan, hogy tehát elfüstölt a fék, és megállt az autó többször is. Hm. Szóval, és most ez a túlmelegedés is fék problémához vezetett, mert nem fékezett le a kocsi a Sargentnek, nem tudott megállni vele. És láttuk, hogy Albon is többször hűtötte az egyenesekben, kiment a szélárnyékból. Szóval ez mindenképpen egy orvosolandó probléma a Williamsnél. Hát igen, ez mindenképp top prioritás, az ilyeneket javítani még szezon elején. Aztán hát, nem tudom, van egy ilyen okés kocsijuk, kb. Ugyanolyan, mint tavaly év végén. Igen, annyi, hogy ugye ők is elég koncepciót váltottak. Ugye a Williams az elmúlt években abban volt erős, hogy kis leszorító erős csomagjuk volt, nagy végsebességgel. Tehát az egyenesekben nagyon gyorsak voltak, és az olyan pályákon, ahol mondjuk kevés kanyar volt, vagy nem annyira kellett a leszorító erő, de viszont voltak jó egyenesek, ott jól tudtak szerepelni, általában ilyen pályákon hozott Albon pontokat tavaly. Na hát idénre ezt megvariálták úgy, hogy még mindig jók az egyenesben, már nem annyira nagyon, de még mindig erősek, viszont rápakoltak erre a kocsira egy jelentősebb mennyiségű leszorító erőt, így már gondolom azt tervezik, hogy ezeken a pályákon sem fognak annyira szenvedni, és gondolom ettől várják az előrelépést, hogy egy konzisztensebb teljesítményt tudjanak nyújtani. Igen, hát ugye itt az a különbség, hogy ők is váltottak koncepciót, de viszont nem léptek visszafele. Hát Szóval legalább vissza nem. igen, ha erre így tudnak építkezni, akkor alapvetően nem lesz ez rossz. Albon biztos hoz majd pár pontot. Arra már meg nem szeretnék kitérni, hogy Sargent tudom, nekem nem lett jobb, mint amilyen tavaly volt egész Nekem sem. évben. Meg Tehát szimpatikusabb se lett. igen, a rádió üzenetei alapján se. De hát van még 23 versenye bizonyítani, szóval meglátjuk. Azt semmiképp nem hinném, hogy évközben kiraknák, szóval 23 Ah, versenye még biztos, hogy nem. biztos van. Na jó, akkor térjünk át a... Ja, még annyi, hogy a Williams ugye a Albon lett a 15., Sargent pedig a 20., ugye ennek a 1 perces kényszerpihenőnek Hát, köszönhetően. Amúgy egyébként nem állt rossz helyen addig, de ez teljesen tönkretette a futamját. Meg az még az érdekes talán, hogy ez még viszonylag a verseny elején volt, tehát egy 10-15. kör körül lehetett, 20-nál biztos nem később. Szóval hát nem bírta sokáig. nem, tényleg nem bírta sokáig. Aztán gondolom, ahogy hűlt az idő, kevésbé volt baj a túlmelegedéssel. Igen. Na jó, és akkor Haas, akikről szerintem első csapat, akikről pozitívan beszélhetünk. Igen. Az elvárásokhoz képest biztosan, hiszen mindketten utolsó helyre rakta őket a tippversenybe, hogyha
láttátok azt a videót, akkor tudjátok, ha nem, akkor nézzétek meg. Mi nagyon jól szórakoztunk közben. Nekem a kedvenceim ezek a videók amúgy. Igen. És simán azt tippeltük van időmérő előtt is, hogy mindkét ház simán kiesik Q1-be. A két Alpinnal, és akkor még valaki, mondjuk Sargent lesz az 5. kieső. Hát ehhez képest mindkét ház simán továbbment. Ugye Magnussen végül 15. helyen fejezte be a kvalit, Hülkenberg pedig bejutott a Q3-ba és 10. lett. Ez le a kalappal. Azért ezt sem a teszteken, sem a szabad edzéseken nem lehetett látni, ahol ilyen 4-5 másodpercre voltak a többiektől. Tehát konkrétan nevettünk is rajtuk. Második szabad edzésen talán, hogy 4 másodpercre vannak. Hogy tényleg, de hát akkor ugye még ők se tekerték fel a Persze. dolgokat. De hát igen, ugye a háznak eddig ezzel nem nagyon volt baja, időmérőn általában jók voltak. És most izgatottan vártuk a versenyt, hogy vajon Hülkenberg mennyire tudja tartani ezt a tempót, vagy helyezést, de már ez az első kanyarba Ezt így sajnos nem eloszlott. láttuk meg. Igen, sajnos összeértek Strollal, és Hülkenbergnek igazából egyel több kiállással kellett végigmennie. Szóval Így van. sajnos ezt nem tudtuk végignézni. Magnussen viszont nem volt rossz. Nem, Magnussen Néztem. 12. helyen végzett, Az 15-re indult, reméltem. teljesen rendben van szerintem. Még annyi, hogy Hülkenberg hiába egyet többször állt ki. Például a két Alpint erőből így is előttük végzett. Ez Ugye Bottas meg Sargent végzett még mögötte, tehát 16. lett Hülkenberg, de ugye Sargentnek meg Bottasnak volt egy perces kényszerpihenője, szóval na, őket nem veszem ebbe a versenybe, de a két Alpint még egy plusz kerékcserével is megverte Hülkenberg. ez komoly. Na ez nem semmi szerintem. Igen, abszolút pozitív meglepetés. És úgy látszik, hogy a gumikezelésük Igen. javult. Nem Szóval mondom, egy hogy pár ilyen megoldódott, de Hülkenberg mágia, vagy valami kis szerencse, és lesz pontjuk idén. hát egy-egy amire én kieső, mondjuk nem számítottam. persze, hát egy-egy kieső, most Magnussen 12, most ha ketten kiestek volna a top 10-ből, az néha előfordul azért. Simán ott vannak a pontszerző helyek közelébe. Ez szerintem mindenképpen meglepetés. Én körülbelül ide vártam volna az Alpint, és a házt vártam volna oda, ahol az Alpin van. Hát kb. Igen. Na jó. És akkor itt elkezdtünk hátulról a 7. csapathoz. Igen, és Ez a visszatértünk. Fischer Cash per B. Igen, talán kicsit a csalódásokhoz, ugyanis ezt a csapatot sokan várták az ilyen top csapatok közelébe is. Nem mondom, hogy nagyon azt vártuk, hogy harcolnak velük, de legalább oda vártuk őket. Ennek ellenére ők is kb. Ott vannak, ahol tavaly abba hagyták. Ricardo 13. lett, Tsunoda 14. Ugye ez is érdekes. Igen. Itt már az első versenyen volt egy ilyen, hát nem is tudom, összeakaszkodás. Hát mindenképpen ellentmondásos szituáció, mert most ha majd a végén összeszámoljuk, hogy 24 futamból ki hányszor végzett a másik előtt, és Ricciardonak lesz 12, Tsunodának meg 12, akkor igazából már erre nem fogunk emlékezni. Hát ez igaz. Ricardo nyilatkozott egy ilyet, most olvastam, hogyha ez fordítva történt volna meg, tehát őt kérik, hogy engedje el Tsunodát, akkor ő azt mondta volna, hogy simán, oké, mert hogy ez nem pontra megy, és akkor őt már nem is érdekli, mivel nem pontra megy. Uh-huh. De hát ilyen, ha összesen lesz még 5 pontjuk egész szezonban, akkor minden ilyen kis helyezés is számít. Igen, akkor az is számít, hogy ki hányszor végez a másik előtt. Azért valamennyire szerintem ez megérthető. De viszont így volt több esélyük a pontszerzésre. Nyilván nagyon kevés esélyük volt még így is, de így volt több. Mint hogyha Tsunoda maradt volna előrébb. Amúgy az időmérőn Tsunoda 11. lett, és 7000-del maradt le Hülkenberg. Nem, akkor még Piastri Q2 Piastri jutott be 10-ként.
Tehát ott 7000 héján Tsunoda majdnem kiütötte Piastrit, Hm. és Ricciardo pedig ott 14. lett. Az amúgy annyira nem erős. De a 11 az jó. Az jó. Igen, de a versenyen mégis valahogy találkoztak. Igen, Eltérő mert gumistratégián. így van. És hát igen, ugye itt azt beszéltük, hogy Cunodának érthető volt, hogy fel volt háborodva, mert tényleg nagyon sok értelme nem volt ennek a cserének, de viszont a reakciója, amit utána letolt, az már nem. Tehát Ez nem fér bele szerintem. igen, ha bármi esély is van rá, hogy bekerüljön ott egy top csapatba, akár legyen az Red Bull, vagy Aston Martin, ez nem megengedett. Tehát tényleg keressetek rá, nem tudom, láttátok-e, hogy mit csinált így a verseny után a bevezetőkörön, de befékezett Ricciardo mellé konkrétan annyira, hogy blokkoltak a kerekei, aztán meg úgy jött vissza a pályára, hogy majdnem kiütötte szegény. És ennek, ja, És amúgy ez az egész egy 13-14. hely. Tehát igen, mit tudom én, a futamgyőzelemért megcserélik a sorrendet, abból láttunk már cifra dolgokat, tehát például a Red Bullnál multi 21, hát igen, ugye ott Vettel nem engedte el Webbert annó, de azért az egy futamgyőzelemért szólt, nem egy 13. helyért, tehát nekem ez nagyon fura. Ezt hát nem igen, is és tudom most hova tenni Tsunoda ezt, viselkedését. igen, és most ezt nézzük Márko, és mondjuk azon gondolkozik, hogy beülteti Verstappen mellé, és mondjuk meg Biztos. kell kérni Cunodát, hogy engedje el Verstappent. És akkor utána mit csinál a gyerek? Konkrétan szétveri a garást. Nem tudom, ez nekem most nagyon nagy negatívum volt Nekem is. Cunoda részéről. Ez egy olyan dolog szerintem, amivel így elvágta magát. Tehát én be is mondtam egyből utána, miután ezt mondtad, hogy keressek rá, hogy na hát akkor eldőlt, hogy ki marad jövőre, meg ki nem. Tehát Hát igen, ez nekem nagyon fura volt. Mindenképpen keressetek rá, hogyha nem láttátok esetleg. Na, és akkor a 6. csapat hátulról. Ugye nekik is ellentmondásos versenyük volt. Zsó 17. helyen fejezte be az időmérőt, Bottas 16-on, tehát mindketten kiestek a Q1-be. Viszont a versenyen Zsó egy igazából alávágásos taktikát alkalmazott egész versenyen. Mindig hamarabb jött egy jó pár körre, mint a többiek, és 11. helyen ért célba, ami szerintem 17-re rajtolva abszolút jó, sőt, nagyon, nagyon jó szerintem. Illetve még annyi, hogy nyilván egy kis szerencsével ugye egy pont is az elébe hullhatott volna. Tehát tempóból nyilván nem, de egy kis szerencsével. igen, ez itt bizakodásra ad okot, mind a Kik Saubernek, mind Zsúnak, akinek hát engem így nem nagyon nem nagyon nyűgözött le az elmúlt 2 évben, de ha ezt a teljesítményt tudja hozni egész évbe, akkor akár még maradhat egy évig, hogy nem tudom, hogy az Audi akarná őt, de ez abszolút jó teljesítmény volt tőle. E, hát igen, és akkor ugye itt van Bottas, ki nem tudom, hogy ő hol volt, mielőtt Hát itt volt a ez a boxba. kerékcseréje. Hát igen, ott volt egy kis időt, eltöltött. Ja, előtte? Hát ilyen Igen, igen. Zsú mögött vagy kettővel. Tehát annyira nem hátul azért. Igen, ő sem ment rosszul, de hát ugye jött egy 56 másodperces kerékcsere neki, szóval igazából is vége volt a versenyének. Igen, ott ez nagyon, tehát az konkrétan keresztül húzta az egész versenyt, de a teszteken amúgy látszott. Tehát a tesztek adataiból ki lehetett venni, hogy a Zauber valamennyivel előrébb van, mint ahogy tavaly befejezte a versenyt a többi csapathoz képest. Nyilván önmagukhoz mindenki javított egy picit, még az Alpin is, egy tizedet, csak hát a többiek meg ötöt, meg hatot, meg hetet. Tehát nyilván. De ez én szerintem pozitív dolog, viszont annyit elmondanék ilyen
nem tudom, leszek ilyen ördögügyvédje, hogy 2 éve ennek a szabályrendszernek az elején, akkor is nagyon jól ment a akkori Alfa Romeo Bottasszal, és Zsuval amúgy, és szerezték pontokat sorra az első pár futamon, de aztán kiderült, hogy az a kocsi már egyből a minimum súly határon volt, és nem nagyon lehetett rajta úgymond gyorsítani azzal, hogy leadni a plusz kilókat. A többi rivális pedig ezt mind megtette, és így lemaradt a akkori Alfa Romeo a fejlesztési versenybe. Szóval én azért ettől tartok, hogy ez megtörténik újra. Hát de ugye ilyenről már nem beszélünk. Tehát minden csapat ott van ezen a minimum súlyon kivéve. Tudjuk, hogy az Alpin nem. Szóval, Hát hát igen, nem is igen, azt most mondom, még... hogy a súlyon, csak hogy akkor a súlyjal történt meg, de hogy a fejlesztési versenyben azért Aha, általában ők leszoktak maradni. És hát az is évelején igaz. mindig jobbak. Igen, nem erről híres ez a Tehát csapat, hogy ők ilyen fordított évközben McLaren. hozzának valamit, igen. Hát, igen. Egy-egy pont biztos esik majd nekik. Nagyon többre szerintem nem lehet számítani. Itt az elején szerintem lesz esélyük pontokat szerezni egy kis szerencsével. Akár. Hát, Na jó, és akkor térjünk át a Aston Martinra, akik, hát nem is tudom, annyira nem szerepeltek jól. hát igen, egy tökéletesen semmilyen hétvégét hoztak nekem. Stroll kiesett még Q2-be, 12. lett. Alonso meg itt remekált, úgymond. 6. lett ezzel az autóval, ami nem rossz. De végül a versenyen meg egymás mögött végeztek. Alonso 9, Stroll 10. Igen, és És amúgy ez inkább Stroll teljesítményét dicséri, mert Stroll vissza esett ugye ott a rajtnál, meg pöccintette Hülkenberg, és ott meg is pörgött Stroll így félig meddig. tényleg ő Sz- ilyen 20. is volt. Szóval ő teljesen visszaesett. Ugye plusz kerékcseréje nem volt, mint Hülkenbergnek, de azért ott egy sok időt elvesztett, és mégis Alonso mögé csak Igen, beért. jól vissza tudott jönni. Alonso meg ugye hátra csúszott, de hát erről kb. Ezt lehet leolvasni, hogy az Aston egyáltalán az 5. leggyorsabb csapat. Se a McLaren nem fenyegetik, de viszont nem is fenyegeti őket senki hátulról. Így van. Hát ők most, ahogy tavaly sokszor megfogalmaztunk, hogy az Alpinnak a 6. hely volt a senki földje. Hát lehet, hogy itt most az 5. hely lesz a senki földje az Aston Martinnak. Hát lehet. Tehát lehet, hogy az első 4-estől leszakadnak annyira, hogy nem lesz majd érdemes őket egy lapon említeni. Igazából tényleg, ahogy mondtad, 12 és 6 az időmérő, és 9-10 futamon, 3 pont. Azért ez nem túl Hát sok, tehát igen. nem túl sok. Ahhoz képest azért a McLaren és a Merci is jóval többet szerzett. Meglátjuk, hogy esetleg mire mennek. Ugye ez az autó már az új Silverstone-i gyárban készült, Aston Martin gyárban, ami amúgy egy borzasztó nagy és hatalmas és modern, nagyon, nagyon modern épület, meg gyár, és én azt gondoltam, hogy ez az autó talán még jobb is lehet, mint a tavalyi, de nyilván amúgy nyilván valamennyivel jobb, tehát ez ilyenkor fura, mert láttunk ilyen adatokat, hogy nem is tudom, 7 vagy 8 tizeddel gyorsultak átlagban a kocsik, de Hát igen, csak a többiek tehát a többiekhez gyorsultak. képest mondom, hogy nem gyorsabb, igen, tehát nem nagyon léptek előrébb, úgymond. Na itt meg is találtam, Aston Martin 6 ezred hiány 8 tizedet gyorsult a tavalyi időmérőhöz képest. Az komoly. Tehát, És tehát úgy, hogy azért, ők nem is voltak rosszak. és nem is voltak rosszak. Csak hát ugye a Ferrari egy picivel még többet, a Merci még többet, és a McLaren meg majdnem 1,8 tizedet, csak hát nekik meg nagyon
nekik volt honnan előre lépniük, úgymond. Szóval ja. Én azt gondolom, hogy ez Aston Martinban lehet több is, de azt nem gondolom, hogy az első négyeshez olyan élénken csatában lesznek velük, mint tavaly. Tehát én inkább azt várom tőlük, hogy lemaradnak majd. Hát sajnos én is. És amúgy itt is jó kérdés, ugye a pilóta páros jövőre. Az Alonso azért mostában nyilatkozott olyanokat, hogy azért tudja, hogy nem csinálhatja ezt örökre, meg stb. Megmondta, valami ilyent is nyilatkozott, hogy gondolnia kell majd ez egy utáni évekre is. Ez Érdekes. bármit is jelenthet igazából, tehát nem azért mondom, csak hogy azért itt majd azzal is számolni kell. Na hát, ahol nem kell pilóta páros változtatással számolni, az a McLaren. Ők Igen, biztos, hogy így maradnak. abszolút. És hát róluk is elmondható, hogy nagyjából ott folytatják ezt a szezont, ahol abba Mm. hagyták. Én már mondtam, hogy kicsit többet vártam tőlük, de hát amúgy ez lehet csak ilyen reménykedés volt. Nem is ilyen ésszel vártam ezt, hanem szívből. De hát sajnos úgy látszik, hogy a három gyári csapat mögött vannak egyenlőre. Ugye Norris végül Hamilton előtt tudott beérni, hatodik lett, Piastri meg ő nyolcadik lett. Hát azt mondom, ez a legjobb kezdés, ami a McLarennek volt ebbe az érába. Szóval innentől hajrá! Tudjuk, hogy ők szezon közben is tudnak fejleszteni. Szóval őket így nem írnám le, mint az Aston Martint. Igen, Hogy nem őket én lett sem. közük ezekhez a csapatokhoz. Én ebbe látok reményt. Évek óta legjobb szezonkezdetük volt, és ezt Igen. ki is rakták, ugye, hogy ebben a új érában 21, 22 és 23-ban ugye az első két futamon pontot sem szereztek. Most pedig azért behoztak egy hatodik és egy nyolcadik helyet, ami nem mondom, hogy nagyon sok pont, de 10. Nem, Hát igen, ez nem 12. rossz kezdés. 12. Nem rossz. Nem rossz, illetve azért a versenytempójuk nem volt rossz szerintem. Az időmérő 7.-8-ig lettek, de ott amúgy nagyon közel volt mindenki, tehát Hamilton 9 lett, de még ő is ilyen 3,5 belül volt, ha jól emlékszek. Tehát most hülyeséget mondtam. Kihez képest? Hát Verstappenhez, nem? Tőle 6 tizedre volt. Na hát akkor 6 tizedre volt, de Verstappen meg 2,5 adott Leclercnek. Igen. Szóval akkor olyan 3 és félre volt a második a 9-től, az egyáltalán nem rossz. Ebbe a bolyba volt 7., 8. a két McLaren, Norris, Piastri sorrendben. A versenytempójuk szerintem jó volt. Norrisnak a gumikezelése az mindig is erős volt, és ugye voltak olyan etapjai a versenynek, amikor komolyan megközelítette, vagy hát közeledett, inkább így mondom, Leclercre. Aztán a vége felé utolsó 10-15 körben Russellt is közelítette. Végül nem érte utol, de az utolsó etapon mindenképpen gyorsabb volt a McLaren a Mercedesnél. Szóval én bennük tényleg bízom, ahogy mondtad, őket nem írnám le én sem, úgy, mint az Astont. Aztán majd lehet, hogy nem nekünk lesz igazunk, hanem az Astonnak, Hát igen, meglátjuk. de, de én bízom ebbe a McLarenbe. Igen. És akkor menjünk át a Mercire. Ugye a Igen, ugye itt mondja nyugodtan. fontos megjegyezni, hogy mondtad, hogy a végén Norris így közeledett hozzá, de Russell itt több problémával is küzdött, én azt olvastam. Tehát ugye egyszer volt ez, hogy a autója neki is túlmelegedett, meg a elektronikai rendszerével is volt valami probléma, az akkumulátor nem működött rendesen, és Wolff ilyet nyilatkozott, hogy ez ilyen 3-4 tized per kör, mínusz. Ez nem tudom mennyire igaz.
de hát ennek ellenére is a McLaren Norris előtt tudott beérni. Nem rossz teljesítmény, nekik is ez a legjobb kezdésük a szezonnak ebbe az új érába. Igen, Hamilton itt kicsit le volt maradva. Én azt Hát láttam. ugye az időmérős pozícióból eredő ez a probléma, mert ugye azért 6 hely volt közöttük, tehát Russell harmadik lett, ami szerintem meglepetés volt ezzel a Mercivel, tehát inkább valamelyik Ferrarit vagy a másik Red Bull Perezt vártam volna a dobogóra, ugye a időmérős dobogóra, illetve ugye itt Hamilton csak 9. lett. Ugye nem volt messze időben, de pozícióban azért 6 hely azért az sok. És míg Russell a második sorból rajtoltott, Hamilton csak az 5-ből. És a rajtnál sem nagyon sikerült előrébb lépni, a két McLaren tartotta maga mögött Hamiltont, aztán Alonso-t tudták levadászni, mind a hárman, két McLaren és Hamilton is. Aztán a vége felé azért már közeledett Hamilton a McLarenekre, de végül nem került támadási pozícióba hozzájuk képest. Uh-huh. És így Hát zárt a 7. helyen, ugye Russell pedig 5. igen, hát ez a Mercedes autós egy megváltás. Tehát azért nem fog menni Hamilton a 8-ért, de mondom legalább ők is jól kezdték a szezont viszonylag. Igen, innen is lehet még szerintem előrébb lépni, egy Ferrari nincs messze, McLaren meg közel van mögöttük, Igen. szóval lehet ebből még bármi. Na és akkor Ferrari. Átadom a szót. Ugye itt ami érdekes, hogy őket várta mindenki a tesztek, és hát a szabad edzéseket nem is igazán venni, mire inkább a tesztek után őket várta mindenki a Red Bull kihívójának, de azért ez nem volt annyira egyértelmű, de aztán az Voltak legközelebb. időmérőn csak helyreállt a sorrend, ugye Leclerc második volt, akár ebben egy pole is benne lehetett volna, hiszen Q2-be jobb kört is tudott menni, mint a Q3-as ideje, de még ahhoz is kellett volna egy pici javítás, hogy Verstappent megelőzze. Szóval ő egy picit csalódott lehetett, úgymond, mert volt abban több. Sainz 4. helyre behozta a másik ferrari, szerintem ez teljesen okés teljesítmény volt. A rajtnál nem sikerült Leclercnek Verstappent lerajtolnia. Aztán azt láthattuk, hogy eléggé szenvedett. Igen. Leclerc többször is Mindenképpen. elfékezte a jobb elsőt, azt hiszem. Vagy hát volt, ahol a jobb elsőt, volt, ahol a bal elsőt. Attól Tehát függ, milyen a kanyar. igen, A minden számomra. kanyarba elfékezte az elsőket szinte. Többször is. Legalább 5-6 bejátszást láttunk, hogy elfékezte, és nagyon rossz volt a tempója, megtankolt, tehát ott lágyakon kezdett a Ferrari, és megtankolt autó lágyakon nagyon rosszul muzsikált Leclerc alatt, ez fura, mert Sainz alatt nem. Szóval ez nem úgymond koncepcióhiba, vagy akármi, hanem ez valami beállításhiba volt Leclercnél, és itt sorra elmentek mellette, tehát Perez, Russell, aztán végül Sainz is meg tudta előzni, Sainznak kétszer is meg kellett előzni. Én ott nagyon örültem volna, hogyha egy rádiós helycserét hallunk inkább, mert ezzel Sainz jelentősen lassította, vagy hát a Ferrari jelentősen lassította Sainz versenyét, de szerencsére a végén Sainz így is meg tudta előzni Russellt, szóval azon nem múlt úgymond semmi. Perez szerintem így se úgyse tudta volna elkapni. Leclerc pedig, ahogy könnyült az autó, úgy helyreállt az egyensúly, és megtalálta önmagát, úgymond. Igen, itt ugye a M4 adásában mondták, hogy Leclerc autóján a verseny előtt valami itt a fékrendszerbe cseréltek,
és hogy ezért lehetett ez a probléma. Elvileg eléggé eltérő hőmérsékleten működtek a fékjei, Igen, pedig elvileg erre is, 100 igen, Celsius fok különbség volt a kettő között, hát azért az nagyon sok. azt nem semmi, igen. Pedig itt is kíváncsi lettem volna, kb. Ugyanaz a helyzet, mint a háznál, hogy időmérőn soha Igen. nem volt probléma, tehát ezért ez a pole pozíció, ha lett is volna, nem lett volna akkora meglepetés. De hát kíváncsi lettem volna, ha Leclerc ott tud maradni az elején, nincs ilyen problémája. Szerintem Perez előtt is végezhetett volna. Ugye Sainz se volt tőle messze, egy 2,5 másodpercre. Igen, az mindenképpen. Én azt nem gondolom, hogy Sainz így, ahogy alakult ez a verseny, nem tudta volna elkapni Perezt. Viszont ha már az elejétől máshogy alakul, és Leclerc nem ennyivel lassabb, hanem mondjuk el tud menni, és Russell feltartja maga mögött Perezt és Sainzot, akkor szerintem végezhetett volna Perez előtt simán, hogyha normálisan működik a Ferrari. Mert a gumikezelésre azt láthattuk Sainznál is, meg hát amúgy Leclercnél is, hogy nem volt baj. Nyilván az a keverék, amit elfékezett, ez a lágy, az nem bírta sokáig, de a keményeken nem volt baj. Igen, talán itt is látható ilyen fejlődés, mint a háznál. Mindenképpen szerintem ez abszolút előrelépés. Igen, De azt azért szerintem még mindig ne várjuk, hogy a Ferrari-t majd egyértelmű futamgyőzelmekért fog harcolni. hát igen, Perezt üldözhetik, mint ahogy most is csinálták. Hát igen, Verstappen meg túl messze van. Hát meg a Ha, dobogókat, azokat hát gyűjthetik igen, szerintem egy dupla dobogó akár most is duplán esélyes is, lett volna. igen, duplán is, vagy hogyha a két Red Bull mögött nincs esély jobb helyre, egy harmadik helyet abszolút erős lehet a Ferrari. Igen, Hogyha nem lesz esélyük a világbajnoki címre, akkor a második helyet kell bebiztosítani. Azt kell majd figyelni, hogy a Mercedes és a McLaren ne érjen hozzájuk túl közel, mert most mindenféleképpen van egy szemmel látható előnyük a mindkét Merci motoros csapathoz. így van. Na Na, és akkor a közvetítésben körülbelül kettőször feltűnő Max Verstappenről is ejtsünk egy pár szót, aki megnyerte megint Bahreini futamot. igen, itt a Red Bullnak meg mindenkihez képest van egyértelmű előnye. Hát sajnos. Megint csak, ugye ők is egy kisebb koncepcióváltáson mentek keresztül, és hát igen, a hétvége korai szakaszaiban úgy látszott, hogy itt nem a legjobbak, de végül azért az időmérőn csak pole pozíciós lett Verstappen, illetve a versenytempója meg, Hát ahogy jó, megszokhattuk, ez teljesen nem a az valami világ ennek, más volt. ennek a Red Bullnak. Tényleg nulla gumikopás, minden így működött csettintésre. A És legnagyobb hát problémájuk az Pereznek a rádió hangerejével volt. igen, tényleg ez fura, hogy ezzel volt a legnagyobb problémájuk, kicsit ilyen szarkasztikusan is vicces. Igen. Tehát akkor itt a Red Bullnál megint volt egy 1-2, időmérőt megnyerte Verstappen, versenyen 1-2, leggyorsabb kör Verstappennek, minden kört vezetett, Grand Slam, Igen, ez az 5. Grand Slam, ugyanannyi van, mint Schumachernek, meg még valaki másnak, de arra már nem emlékszem. és akkor itt összességében hogy tetszett neked a futam? Hát, mint mondtam, én már kicsit több, több izgalomra számítottam, de, de ha már ilyen erős ez a Red Bull, akkor legalább már döntsenek pár rekordot, és Verstappen ugye ettől megint nem áll messze, mert most ez volt a 8. győzelme egy húzamba. Szóval most jön Jeddah, Ausztrália, Japán. Ha ezt mind a hármat megnyeri, akkor már 11. Nagyon komoly. Igen, ami ugye amivel a saját rekordját döntené meg, mert a Igen. 10 egyhuzambani futamgyőzelem is az ő nevéhez fűződik, ugye ezzel tavaly döntötte meg Vettelnek a 2013-as Hármas. 9-es szériáját. Igen. Durva ezekbe a számokba belegondolni. Neked hogy tetszett? Nekem amúgy tetszett. Én nagyon vártam már.
De Hát kicsit olyan igen, igen. érzésem van így az első futam után, hogy mint hogyha így nem változott volna semmi. Tehát mint hogyha a tavalyi évet így folytatnánk. Hát konkrétan igen. Mondjuk lehet, hogy ez azért is van, mert kevés volt a szünet, meg annyira az erős sorrendben nem sok minden változott. Most ha mit tudom én, Ferrari nyert volna, akkor lehet, hogy nem ezt gondolnám. De így nekem kicsit olyan érzésem van, mint hogyha nem is nagyon lett volna a vége a tavalyi szezonnak, és nem is lett volna ez a 2 hónap pihenő. Az biztos, hogy kevés volt. De így, hogy már voltak a tesztek, így már azért én vártam. Vannak érdekes kérdések, érdekes tényezők. Szerintem mindenképpen egy, hát ha nem is izgalmas, de érdekes szezonnak vagyunk elében. Igen, meg Szóval, hosszú. hát Szóval na, arról majd ne is bármi beszéljünk, történhet. igen. Így van. Jövő héten akkor Jeddah, Szaúd-Arábia, ugyanilyen lebontásban, tehát csütörtök, péntek szabad edzés időmérő, szombat verseny. És még annyi, hogy nem tudom, hogy én hogy leszek, mert sajnos nem fogok ráérni szombaton, de az meg nem tudom, hogy Bepótlod. vasárnap hogy lesz. Hát biztos, hogy megnézem maximum felvételről, csak hogy csinálunk majd adást, de valahogy megoldjuk, biztos vagyok benne. Hogyha tetszett a videó, akkor dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, megtaláltok minket TikTokon, Instagramon, Spotify-on is, szóval érdemes mindent lecsekkolni, és köszönjük szépen a figyelmet. Sziasztok! Köszönjük, sziasztok!